Sziasztok! Szeretettel köszöntelek titeket. Ma Helgával fogunk beszélgetni arról, hogy az Erasmus program keretében milyen élményei voltak, hol utazott, merre járt, és mi az, ami miatt azt gondolja, hogy az Erasmus egy olyan program, amit másoknak is ki kell próbálni. Sziasztok! Szeretettel köszöntök mindenkit. Mesélj, Helga, merre jártál? Legutóbb májusban Berlinbe utaztam, és Design Thinking kurzuson vettem részt. Eredetileg úgy lett volna, hogy Barcelonában fogom ezt a képzést végigvinni, de, de ott nem indult el végül ez a kurzus, úgyhogy így kerültem Berlinbe. Mennyire csalódtál a váltás miatt? Um, Igazából örültem neki, mert Barcelonában nagyon szeretnék, még mindig nagyon szeretnék eljutni egyszer, de lehet, hogy inkább majd csak úgy simán turistaként, főleg az építészet miatt, és még a májusi időpont jó lett volna az időjárás szempontjából is, mert nem szeretem a meleget és a tűző napot, de, de az, hogy Berlinbe kerültem, azt igazából várakozással telve vártam, és izgalmasnak találtam, hogy miért pont oda kell most mennem. Ilyennek az oka. Úgyhogy igazából nem voltam csalódott egyáltalán, hanem inkább egy ilyen izgalom vett úrrá rajtam, amikor kiderült a váltás. Mesélj nekem Berlinről. Mit jelent neked Berlin? Um, Először is azt emelném ki, hogy erre a kurzusra én teljesen egyedül utaztam, és ez az én életemben ez egy erős fordulópont volt, mert bár már utaztam külföldre egyszer életemben, egy rövidebb időszakra, és akkor is egyedül utaztam, de akkor még úgymond tinédzserként. Most viszont felnőttként azt gondolva magamról, hogy biztos, hogy eltévedek, nem is tudok rendesen beszélni angolul, és úristen, hogy fogok én ott boldogulni. Ehhez képest minden teljesen flottul ment, és jó érzés volt azt megtapasztalni, hogy a szállásfoglalástól kezdve a repülőjegyen át az utazásig mindent sikerült teljesítenem a saját elvárásaimnak megfelelően, és rengeteget beszélgettem emberekkel, annak ellenére, hogy mindig próbáltam egy kicsit így háttérbe maradni, de egyszerűen a buszon, a villamoson, a metrón, az utcán is állandóan leszólítottak, és arra kényszerítettek, hogy beszéljek velük. De utólag visszatekintve ezek mind olyan élmények, ami önbizalmat adott ahhoz, hogy hát lehet, hogy mégiscsak tudok amúgy angolul beszélni. Um, Maga a város nagyon izgalmas, rengeteg látnivaló van, nagyon sok mindent megnéztem. Az a kettőség, ami a városban benne van, a múlt és a jövő, vagy a jelen, az nagyon tetszett az épületekben, a történelmi emlékhelyekkel összefüggésben, ahogy a berlini falnak a kis csücskére ráépítettek egy társasházat például. Ezek, ahogy így összemosódnak a városban, nekem nagyon-nagyon tetszett. Gyönyörű parkjaik vannak. Nem sok helyen voltam, de ahol voltam, az óriási volt és gyönyörű volt. És ami nagyon nem tetszett, és ez lehet, hogy csak éppen ezen a héten volt, de rendkívül szeles volt az idő, és nagyon-nagyon szemetes a város. Annak ellenére, hogy azt gondoltam, hogy ha már Németország, akkor ott azért rend és fegyelem van, de Berlin ilyen szempontból mm, nagyon koszos és nagyon szemetes volt. Ez a Uh-huh. két dolog volt, ami itt szembe tűnt. Egyébként a közlekedés az fantasztikus, ezt nagyon élveztem, napi órákat utaztam, már csak azért az élményért is, hogy elvegyüljek a helyiek között. Ezt amikor utazom, akkor szeretem alkalmazni, mert
mert így nagyon sok arcát ismertem meg a városnak, a különböző kerületeknek keresztül Kasul beutazgattam. Eljutottál volna-e ide, hogyha nincs az Erasmus program? Nem, röviden és tömören. Vagy csak nagyon sokára. De az Erasmus program nekem segít abban, hogy tologassam a komfortzónámat különböző kultúrák irányába, és eljussak olyan kurzusokra, amik talán szembe se jönnének, ha nem keresnék külön rájuk, vagy nem ajánlaná valaki, és mondaná azt, hogy figyelj, itt voltam, és fantasztikus volt, és próbáld ki te is. Úgyhogy számomra ez egy olyan lehetőség, amivel már pont a múltkor mondtam a férjemnek, hogy így, hogy már rendszeresen járok külföldre, így kezdődött a mondat, már ez is egy olyan érzést adott, hogy így igen, egy kicsit kihúztam magam, és büszke voltam rá, hogy bizony én járok külföldre, és tanulni járok külföldre, és világot látok, és hasznos tudást tudok hazahozni magammal. Ezen a berlini képzésen mi ez a hasznos tudás? Mesélj erről a design thinkingről. Nem biztos, hogy mindenki számára azonnal beugrik, hogy ja, persze, hogy ne. Pont most olvastam róla. Mesélj nekünk, mi ez? A, a kurzusunkat még nem is a design thinking-el indítottuk, hanem úgymond egy ilyen nulladik lépéssel, ahol összeszedtük, hogy mik azok a fontos képességek és készségek, ugye angolul is skillek, amik a 21. század úgymond sikeres fiataljainak és felnőttjeinek az alapjainak kellene lenni. És ezek a 21. századi készségek alapozta meg a design thinking módszertanát, mert mm, mert ezek a készségek azok, amik hozzásegítenek ahhoz a gondolkodásmódhoz, amit ez a módszer lefed. Ilyen például a kritikus gondolkodás, a, a vállalkozói szemléletmód, ami már nem keretezi be annyira az embereknek az életét, hogy igen, tanulj, érettségiz, szerez egy diplomát, menj el egy munkahelyre, és aztán életed végig dolgozott, mert akkor jó lesz, hanem egy sokkal tágabb, sokkal szabadabb, sokkal nyitottabb gondolkodásmódot és módszertant ad. Meg ezek a gondolkodásmódok igazából, amik hozzásegítenek ehhez. És maga a design thinking módszer, arról az első élményem az volt, hogy ja, hát mi ezt már évek óta csináljuk a Kékerdőben, csak nem tudtuk, hogy így hívják. Úgyhogy ott ért egy ilyen meglepetés, aminek nagyon örültem, mert azt mutatta, hogy a Kékerdő Alapítvány módszertanai és gondolkodásmódja az eléggé 21. századi és nemzetközi. Úgyhogy ott is volt egy olyan érzésem, hogy így ki tudtam húzni magam, hogy jó, most már neve is van ennek a módszernek. Maga a módszertan nagyon egyszerűnek tűnik, 5-6 lépésből áll, és nagyon-nagyon sokféle helyzetben, szituációban lehet használni, egyénileg, kis csoportban, közösségekben is. Azt a módszert próbálja szemléltetni, ugye a design thinking lefordítva hát a design az nem is tudom, kreatív gondolkodás, designerként való gondolkodásmódot, hogy ha bármilyen probléma felmerül, akkor, akkor lehetsz önmagad egy olyan designer, aki ezt az egész problémakört meg tudja oldani, akár egyedül is, vagy akár egy közösségben is, a módszertan segítségével, ami csak néhány lépését említem, de például ezzel kezdődik, hogyha van egy problémakör, akkor először kérdezd meg, ha mondjuk ez egy közösségben merül fel, kérdezd meg a közösséget, hogy ők tényleg ezt érzik-e problémának. Mert vannak olyan percepcióink, amiket mi vetítünk ki, hogy nekem okoz problémát valami, de lehet, hogy a másiknak, a közösségnek pont nem ez az érzete azzal szemben. Tehát első lépésként mindig
gyakorlatilag interjút kell készíteni, meg kell kérdezni, hogy ő mit érez, ő mit lát, ő neki mi a problémája. És ha megvan definiálva a probléma maga, tisztán, úgyhogy a közösségnek minden tagja hozzátette azt, ami számára fontos ebből, vagy amire igénye lenne, onnantól kezdve lépcsőszerűen lehet felépíteni a megoldási útvonalat. És, és van benne módszertan kidolgozás arra, hogy hogyan lehet ezt az adott problémát megoldani. Különböző technikákkal lehet rá kidolgozni megoldási folyamatokat, amiket először mindig tesztelni kell. Tehát, hogyha van egy ötletünk, hogy na, én tudom, mert ez így jó lesz, akkor az még nem biztos, hogy a valóságban is működni fog, hanem mindenképpen érdemes kipróbálni ezeket, és amikor megvan a prototípus, mindenki egyetért vele, és működik is a gyakorlatban, akkor lehet ezt úgymond publikussá tenni, tehát megoldani magát a problémás helyzetet, vagy a problémát. Lehet, hogy ez most még így egy kicsit ködös, ahogy ezt most így elmondtam, de magának a módszertannak a lépései azok nagyon tiszták, egyértelműek, és hogyha valaki megérti a folyamatát, akkor utána nagyon-nagyon sok helyzetben lehet használni. Mostantól ugye már ezt a design thinking módszertant is beleépítjük a workshopjainkba, a tudásanyagaink átadásába. Te most mivel készülsz még az évben? Mi az, amit még megvalósítasz erre a tudásra építve? A, az első ilyen workshop az az Együttműködés a családdal címet kapta, és és a módszertan segítségével szeretném megmutatni a szülőknek, és hogyha szeretnének jönni pedagógusok, szakemberek, ők is nyugodtan részt vehetnek egy csapatként, hogy megismerjék ezt a módszert, és tudják alkalmazni a szülők, akár a gyerekekkel is a szűk családi körben. De lehet a tágabb családi körben is a nagyszülőkkel, rokonokkal alkalmazni ezt a módszert, hogy hogyan legyenek képesek együttműködni egy olyan rendszerben, ami nem aláfölé rendelt, nem kell kompromisszumokat kötni, hanem tényleg mindenki úgy tudja támogatni a másikat, hogy az a másiknak is megfelelő támogatás legyen. Ez lesz az első olyan téma, amivel szeretném ezt a módszertant átadni, de a későbbiekben még szeretném bővíteni ezeket, és megmutatni, hogy hányféleképpen lehet még alkalmazni ezt a gondolkodásmódot, amit ez a módszer ad. Nagyon szépen köszönöm. Még egy kérdésem maradt, egyébként nagyon sok kérdésem maradt, de egy az, amit még mindenképpen szeretnék, hogy ebben az interjúban benne legyen, az az, hogy szerinted egy pedagógus közösségnek, vagy egy szakértői közösségnek, szakembereknek hogyan tud ez az Erasmus bármilyen formában a mobilitás programjain keresztül támogatást nyújtani? Hát több fronton is. Én akikkel találkoztam most Berlinben, és egyébként az előző utamon Izlandon is, több, több pedagógus érkezett általános iskolából, egy-egy országból. Az izlandi utamon spanyolok voltak többségben, most pedig görög pedagógusokkal volt tele a csapatunk. És az egyik részében azt láttam, hogy maga az utazás élménye, az, hogy ők is kimozdulhatnak, van lehetőségük egy 7-9 napos kurzusra elmenni, már az nagyon sokat tud adni nekik. Tényleg itt a turista szemmel akár felfedezni. Szerintem az is sokat tud adni, hogy különböző kultúrákból, országokból érkeznek ezekre a kurzusokra emberek. És nem csak pedagógusok, hanem különböző alapítványoktól, szervezetektől is.
És ez tud olyan pluszt adni, hogy szélesebb legyen a látókörük nekik is, megismerjenek olyan új módszereket, amit még ha nem is az első pillanattól kezdve, de szépen apránként be tudnak építeni a saját oktatási metódusukba. Tudják adaptálni azokra a mm, helyzetekre, amikben nekik kell oktatniuk. Mert ezek a módszerek, amiket az Erasmus Plus programok adnak, nem, hogy mondjam, nem kőbevésett programok, amit csak egyféleképpen lehet alkalmazni, úgyhogy ezt az összes lépést csak bele, és akkor tök jó lesz. Mert ugye a legtöbb országban a frontális oktatás, az egyirányú oktatás megy, és nem ad annyi szabadságot. Viszont az Erasmus Plus programokon lévő módszertanok meg megadják azt a szabadságot, hogyha csak egy-egy elemét rakja bele a pedagógus a saját közösségébe, vagy a saját oktatási módszereibe, már azzal előnyt tud szerezni a gyerekeknek. Vagy akár a kollégáiknak is, hiszen azt a tudást, amit megszereznek, azt ugye nekik is át tudják adni. És így ilyen szempontból én azt gondolom, hogy csak pluszt tud adni az Erasmus Plus, hogy ilyen szépen összefűzzem. A harmadik pedig, ami szerintem nagyon fontos, ez a nyelvtudás. És én is mindig úgy indulok neki ezeknek a kurzusoknak, hogy megint nem fogok tudni megszólalni, mert ritkán használom élő szóban az angol nyelvet például, de, de aztán a kurzusaim végére mindig éreztem azt a magabiztosságot, hogy nem csak a kurzuson tudom kifejezni magamat, átadni a gondolataimat, megérteni a többieket, hanem maga a környezet is, amiben vagyok, ott is meg tudom értetni magamat, tudok venni egy fáslit egy gyógyszertárban, ha arra van szükségem, úgyhogy mondjuk én nem beszélek németül, a gyógyszertáros meg nem beszél angolul, és megértjük egymást kézzel-lábbal. Tehát, hogy ezek az apró, izgalmas mm, kis része is ezeknek az utazásoknak a nyelvtudással és a nyelvgyakorlással szerintem nagyon fontos, hogy rendszeresen beépüljön. Szuper, hát nagyon szépen köszönöm, mert azt gondolom, hogy a következő évben, a következő pályázatunk keretében még több önkéntesünk és munkatársunk kapcsolódik be, és számukra is nagyon fontos lesz az az önbizalom, hogy igenis merjenek utazni, merjenek megszólalni, merjenek ismerkedni és kapcsolatokat építeni. Ez a tanulási folyamat egy egészen újszerű ahhoz képest, amit mi a nyelvtanulásról megismertünk gyerekkorunkban, de azt gondolom, hogy hatékonyabb, hatásosabb, mint az iskolai könyvből tanulás. Úgyhogy, ja, hát izgalommal várom a következő pályázati időszakot, és már szervezhetjük is a következő útjainkat, és hozzuk vissza a tudást a közösségnek minden nap, minden írásunkban, minden tréningünkben visszatükröződnek ezek a gondolatok. Én még annyit hozzátennék egyébként, és ezzel le is zárhatjuk, hogy most már augusztusban te is akreditált trénerként erősíted a csapatunkat, és szeretnék neked itt ezen a felületen is így nyilvánosan gratulálni, mert biztos vagyok benne, hogy adott valami fajta motivációt az Erasmus tréningeken való részvétel is, megfigyelhetted azt, hogyan dolgozik egy tréner egy nemzetközi csapattal, oda tudtad magad helyezni a saját értékeiddel a tréner mellé, és rájöhettél, hogy igen, ilyen kompetenciáid neked is vannak, és képes vagy megcsinálni. Úgyhogy én egy nagyon picit talán, de még azt gondolom, hogy ezt is köszönhetjük az Erasmusnak, hogy elvégezted a trénerképzőt, és teljes értékű tréner csapattársunká válthattál ezáltal. Évi, Helga és én visszük ezeket a képzéseket, úgyhogy gratulálok még egyszer, és nagyon szépen köszönöm a beszámolódat is. Köszönöm szépen én is.
Sziasztok! Sziasztok!